A szomorú király kisasszony Egyszer volt, hol nem volt, volt a világon egy király, annak volt egy gyönyörűséges szép leánya, aki soha el nem mosolyodott. Mindig szomorú volt, senki se tudta megnevetetni. A király nagyon szomorkodott azon, hogy az ő gyönyörű szép lánya úgy a búnak adta magát. Kihirdette hát az országban, hogy aki az ő lányát megneveteti annak adja feleségül, és még fele királyságát is odadja. Élt abban az időben egy pásztor, annak volt egy kis aranyszőrű báránykája. Ennek az a tulajdonsága volt, hogy aki hozzányúlt, na az odaragadt, mintha csak belőle nőtt volna ki. Egyszer a pásztor kihajtotta legelni. amit legelteti, arra megy egy eladó leány. Megsimogatta a bárányt, hát mindjárt odaragadt. Elkezdi a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőrött szálán a nagy jány. Hajtotta tovább a báránykát, arra ment egy pap. Rájutott a botjával a lányra. Ej, te, nagy bolond, mit töltöd itt az időt? Aztán mindjárt odaragadt. Megint elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőlőt szálán nagy jány, jány hátán pálca, Pálca végén a pap. Azután arra ment egy asszony egy sütőlapáttal a kezébe. Sütőlapáttal pedig ráütött a pap farára. Ugyan, tiszteletes uram, minek bántja azt a szegény lányt? No, az is odaragadt. Megint elkezdte a pásztor. Hőj elő, hőj elő, édes aranyszőrű báránykám! Szőrőd szállán a nagyjány, nagyjány hátán pálca. Pálca végén a pap. Papforán a lapát, lapát végén az asszony. Jött arra megint egy katona, vezetett arra egy paripát. Megfogta az asszony karját csintalanságból, mindjárt odaragadt. Mondja aztán a pásztor, hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőrött szállán a nagyjány, nagyjány hátán a pálca, pálca végén a pap, papfarán a lapát, lapát végén asszony, asszony karján katona, katona kezében kantárszár, kantárszáron paripa. Na, aztán jött erre egy takács, egy csomó vászonnal, rávágott a paripa farára. Ej, beszélj, paripa ez! Azzal ő is odaragadt, elkezdte a pásztor. Hőjelő, hőjelő, édes aranyszőrű báránykám, szőrött szállán a nagyjány, nagyjány hátán a pálca, pálca végén a pap, pap farán a lapát, lapát végén asszony, asszony karján, katona, katona kezébe, kantárszár, kantárszáron, paripa, paripa farán, vászon, vászon végén a takács. Na, no, aztán jött erre egy varga, hozott egy csomó kaptát, rávágott a takácsra. Mit bámul itt, komám uram? Na, no, akár hézitek, akár ne, ő is odaragadt. ragadt. No, Na, azt mondja a pásztor, hőjelő, hőjelő, édes aranyszörű báránykám, szőrőt szállán a nagyjány, nagy hátán, pálca, pálca végén a pap, pap farán a lapát, lapát végén asszony, asszony karján, katona, katona kezében, kantárszár. Kantárszáron, pari paripa farán, vászon, vászon végén, takács, takács hátán, kapta, kapta végén, varga. Amint így terelgette őket előre, arra ment a király a szomorú lányával. A király kisasszony, amint ezt a furcsa kompániát meglátta, olyan jó ízűt nevetett, hogy majd eldült bele. A király is, amint meglátta magához hívatta a pásztort, neki adta a fele királyságát meg a szép lányát. Megesküdtek, nagy lakodalmat csaptak, még ma is élnek, ha meg nem haltak.